Köztudott, hogy a tápanyagok közül legtöbb kalória a zsírban és az olajban van. Mindkét fajta zsíradékban ugyanannyi, grammonként 9 kalóriányi energia található. Márpedig 1 g zsíradék kimérése gyakorlatilag lehetetlen. Egy evőkanál étolaj 11 g, vagyis mintegy 100 kalória. Bár kalória szempontjából mindegy, élettani hatásai miatt mindenképpen a telítetlen zsírokat, azaz az olajokat használjuk. Ez lehet oliva, kukorica, tökmag, szőlőmag, még sorolhatnám, és persze a legnépszerűbb a napraforgóolaj. Szeretnék néhány praktikus jó tanácsot adni, hogyan csökkenthetjük zsírfogyasztásunkat szinte észrevehetetlen módon. Ha rántott sertéshúst szeretnénk enni, egy szelettel körülbelül 15 g zsír fogyasztunk el. Ha ezt naturszeletként készítjük el, akkor tulajdonképpen csak 5 g zsírt viszünk be a szervezetbe. Ha valaki mindenféleképpen ragaszkodik a zsemlemorzsához, akkor én javaslom, hogy ezt sütőben zsíradék nélkül készítse el. A reggeli kávénkban való kávétejszín helyett javasolnám a tejfogyasztását. 1 deci kávétejszín zsírtartalma 15 g, míg 1 deci tejé csak 1,5 g. A főzelékeket készítsük tejföl helyett joghurttal, így 1 pohár esetén 35 g zsír helyett csupán 6 g kerül az ételbe. 10 deka hasább burgonya 27 g zsírt tartalmaz, míg ugyanennyi héjában sült burgonyával, amit sütőben zsíradék nélkül elkészítünk, gyakorlatilag nem fogyasztunk zsírt. Téli szalámi helyett, aminek 10 dekájában 46 g zsír van, tegyünk inkább sonkát a szendvicsbe, az csak 7 g zsírt tartalmaz.